Sziasztok! Radnóci Gergő vagyok, termékfejlesztésben dolgozom a Ustream-nél Product Managerként. Hogy ez mit is jelent? Igazából egy kapocs vagyok a sok különböző csapat közül. Nálam csapódnak le az információk a sales és a marketing csapatunktól, és én dolgozom a UX, design és fejlesztő csapatokkal is. A termékeknek a prioritásait, az irányát, stratégiáját határozom meg, és én felelek azért, hogy rendesen legyenek eladásaink, felhasználóink, és összeálljon a teljes kép abban, hogy mit is nyújtunk a felhasználóknak. Mennyire érdemes a felhasználóink véleményére támaszkodni? A felhasználók azok, akiktől igazán sokat tanulhatunk. Erről szól az egész agile megközelítés, gyorsan tanulni és gyorsan változtatni. Rengeteg adat áll azonban rendelkezésünkre, amiből következtethetünk arra, hogy a milliónyi, vagy 100 000-nyi, vagy 1000-nyi felhasználónk hogyan használja a terméket. Ezekből az adatokból azonban csak nagyon kevés dologra tudunk következtetni. Nem látunk igazán mögé annak, hogy a felhasználó milyen környezetben, mire akarta használni, és hogyan érzett mindeközben. Az egyik ingyenes termékünkkel kapcsolatban például felmerült a kérdés, hogy hogyan tudnánk növelni a konverziós arányt, hogyan tudnánk több fizetős vásárlót szerezni. A rendelkezésre álló adataink alapján csak teóriákat tudtunk felállítani arról, hogy miért úgy viselkednek a felhasználóink ahogy, és mi lehet az, ami miatt nincs kedvük fizetni a szolgáltatásért. Ezeket a teóriákat azonban igazolnunk kellett valahogy, és kiválasztani azt, ami mentén cselekedni készülünk. A felhasználóktól közvetlen visszajelzésre volt szükségünk. Ennek különböző csatornái voltak, a honlapunkon űrlap készült, amikor lemondom a fizetős szolgáltatást, kitölthetem, hogy ennek mi az oka. A használat közben is egy kis szövegmező megjelent, amiben beírhattam, hogy hogyan és mire szeretném használni a terméket. Ez azonban még mindig kevés volt arra, hogy elejétől végéig lássuk a felhasználói folyamatokat. Így aztán személyes részvételem mellett felhasználói teszteket szerveztünk, előre kiválasztott szakemberekkel leültünk és megnéztük, hogy adott feladatokat a mi termékünkkel hogyan hajtanának végre. Ebből rengeteget tanultunk. Láttuk például azt, hogy melyek azok a részek, amiket az adataink alapján működőnek, érthetőnek tartottunk, ellenben az élő példa azt mutatta, különböző teszteken sorra előkerült, hogy idegesítő bosszúságot okoz valamelyik funkció. Más helyen például arra lettünk figyelmesek, hogy az adataink azt tükrözték, hogy nem használnak egy szolgáltatást, de valójában nem azért, mert az rossz és fejlesztésre szorul, hanem egyszerűen nincs rá szükségük, és nem is izgatja őket, hogy ott van. Ám a felhasználói teszt nem csak játék és mese. Kérdés például, hogy mennyire megbízható az információ, amit a felhasználókon ilyenkor tapasztalunk. Hogyan lehet 5, esetleg akár 10 ember véleményéből következtetni arra rengeteg felhasználóra, aki valójában használja a terméket. A felhasználói tesztekből származó eredményeinket mindig össze kell vetnünk az ügyfélszolgálatunkhoz befutó különböző panaszokkal, véleményekkel. Illetve meg kell néznünk, hogy mennyire vannak összhangban az adatainkkal, méréseinkkel. Ha eltérést tapasztalunk, időnként szoktunk, meg kell néznünk, hogy megfelelő alanyokkal készítettük-e egyáltalán a tesztet, valamint további tesztekre lehet szükség ahhoz, hogy a valódi mintázatok kirajzolódjanak. Ezeket a visszajelzéseket legjobban arra tudom használni, hogy egy meglévő termékem, meglévő szolgáltatásain egy kicsit alakítsak a megfelelő irányba. Abban nem adnak támpontot, hogy milyen újításokkal váltsuk meg a világot. A felhasználói tesztek különleges körülményeket igényelnek. Megpróbálunk ilyenkor figyelni arra, hogy a felhasználót ne nagyon befolyásolja a stressz. Ne próbáljon megfelelni az elvárásainknak, a vélt elvárásainknak se, és ne érezze azt, hogy mi most vizsgáztatjuk. Általában érdemes szűkre venni azon emberek számát, akik a teszten jelen vannak, hogy ne egy bizottságot érzékeljen a felhasználó. Néha még füllentünk is arról, hogy azok a tervek, amiket éppen a felhasználó végigkattintgat, azokat nem is mi csináltuk, így aztán végképp nem sért meg azzal, hogyha valamilyen kifogást fogalmaz meg. A tesztek elején bemelegítő beszélgetést tartunk a felhasználónk addigi napjáról, és azt is elmondjuk neki, hogy ha valamit nem talál, nem ért vagy hibázik, az a tervezőink hibája, nem az övé. Ebben a témában ajánlom a Google Ventures egy még meg nem jelent könyvét. A
Design Sprint címmel, mely kiváló összefoglaló arról, hogy ötleteket hogyan tudunk tesztelni, anélkül, hogy megépítenénk őket.